Először ezt a kapcsolót itt a napelem táblák állványzatánál, majd ezt a megszakítót itt a bejövő DC dobozban, majd az akkumulátorok megszakítóját és a másik oldalokon lévő on-off kapcsolót, azután itt az inverteren ezt a fő DC kapcsolót, majd pedig az inverternek az on-off bekapcsoló gombját kell bekapcsolni ahhoz, hogy az inverter életre keljen és működni kezdjen. Sziasztok! Ebben a videóban ennek az egyfázisú DEJE hibrid inverternek a szigetüzemű beüzemeléséről és beállításáról lesz szó. Tartsatok velem ma is! Ez a napelemrendszer és ez a videósorozat sem jöhetne létre a DEJE nélkül, akik egy egyfázisú 6 kW-os hibrid invertert és 2 darab 6 kWh-s lítium-vasfoszfát akut biztosítottak hozzá. Emellett nagy köszönet jár az iGreen Kft-nek, az iGreen.hu napelemes webshop üzemeltetőjének is. Náluk szinte minden megtalálható, ami egy ilyen rendszerhez kell. Ahogy már az előbb mondtam, ez egy hibrid inverter, ennek megfelelően a hálózatra kapcsolva arra visszatápláló és arra vissza nem tápláló módon is lehetne használni. Ennek ellenére én mégis szigetüzemben fogom használni. Hogy miért, arról részletesen ennek a videósorozatnak a legelső epizódjában már beszéltem. Most csak néhány mondat az okokról. Ahhoz, hogy ezt hibrid módon az utcai hálózattal együttműködve arra rákapcsolva használhassam, ahhoz egyrészt sem a háromfázisra bővítést nem akartam megtenni, sem a hivatalos terveztetést és engedélyeztetést, sem az arra jogosult céggel való kiviteleztetést nem szerettem volna bevállalni, ugyanis az előzetes számításaim alapján ez legalább 5-600 ezer, de lehet, hogy 1 millió forinttal is növelte volna az egész rendszernek az összköltségét úgy, hogy valójában maga a rendszer az pontosan ugyanez lett volna, annyi különbséggel, hogy csatlakozhat a hálózatra. Hát én ezt nem akartam most jelenleg bevállalni, és ezért szigetüzemben fog működni a rendszer, ami annyit jelent, hogy a házban ennek az inverternek a kimenetéről, az AC oldaláról külön áramvételezési pontokat alakítok ki, és onnan a nagy folyamatos fogyasztókat el tudom látni árammal, és ezzel az áramfogyasztás nagy része így is erről a napelemrendszerről fog megtörténni. Ennek a kivitelezése nem egy nagy kunst, azzal együtt, hogy például a DEJE inverterekkel foglalkozó, vagy a szigetüzemű napelemrendszerekkel foglalkozó Facebook csoportban többen írtak ilyesmiről, meg YouTube videót is láttam olyat, amiben valaki ilyesmit mutatott be, hogy az inverternek a kimenetét, az AC kimenetét rá lehet vezetni a háznak oda a fő kapcsoló dobozába, ahol az utcai villanyóra felől is beérkezik az áram, és ott eközé a kettő közé egy olyan váltó kapcsolót beépítve, amely vagy az egyik helyről, tehát vagy a villanyóra felől a hálózati áram felől, vagy az inverternek az árama felől adja be a háznak a kapcsoló dobozába az áramot, tehát vagy ez, vagy az. Ezzel meg lehet azt oldani, hogy tulajdonképpen egymástól függetlenül mégis az egész házat ellátva tudjon működni a rendszer, tehát ezzel a kapcsolóval átkapcsolva vagy a villanyóra felől kap a ház áramot, vagy az inverter felől. A kettő elvileg semmilyen módon nem tud kapcsolatba kerülni egymással. Azonban a különböző áramszolgáltatóknak a legújabb üzletszabályzata szerint, amennyire én értelmezni tudtam, már ez a fajta megoldás sem számít szigetüzemnek. Ők azt mondják, hogy azzal együtt, hogy amíg ez a kapcsoló jól működik, addig valóban nem fog tudni a két rendszernek az árama kapcsolatba kerülni egymással, de ők mégis azt mondják, hogy ez már nem szigetüzemnek számít, és ennek megfelelően innentől kezdve már bejelentési, engedélyezési kötelezettség van az ilyenekre is, úgyhogy ezt mindenképpen figyelembe kell venni, hogyha esetleg ilyen megoldásba gondolkodnál.
Ahhoz, hogy az inverter életre keljen, ahhoz tulajdonképpen a napelemek nem is kellenek, hogyha a akku van rá kötve, és az akuk be vannak kapcsolva, és itt alul bekapcsolod magát az invertert, akkor tulajdonképpen elindul, és a kijelzőn mutatni fogja, hogy minden működőképes. Én most már a napelemeket is rákapcsoltam. Na most ilyen esős, felhős az időjárás, úgyhogy jelen pillanatban éppen 70 wattot termel a 10 napelemtábla, hát ez gyakorlatilag szinte semmi, éppen hogy az inverter saját fogyasztását fedezi, erre majd később kitérek. Viszont most nézzük meg, hogy mi az, amit alapból be kell állítani, hogy a rendszer működőképes legyen, és áramot tudjunk belőle vételezni, illetve hát áramot is termeljen a számunkra. A DEA inverterek ilyen érintő képernyősek, tehát valójában itt van ugyan 4 fizikai gomb is rajta, de szinte mindent magával a kijelzővel el lehet intézni. Itt egyből láthatod is, hogy 4 fő ikon mutatja a 4 fő üzemállapotot, tehát itt van a napelem, amely mutatja, hogy jelen pillanatban 0,08 kW, tehát 80 wattot termel a rendszer, mondtam, hát esős, nagyon felhős idő van. Itt a második, ez a hálózatot mutatja egy ilyen nagy oszloppal. Itt a pirossal mutatja is, hogy X és off grid, ez az inverter egyáltalán a grid kimenete, kibemenete egyáltalán nincsen rákötve a hálózatra, tehát semmilyen módon nem kapcsolódik az elektromos hálózathoz. Itt van a batteri, tehát az akkumulátor, jelenleg 47%-os töltöttségen van, és látható, hogy nem töltődik, mert hiszen gyakorlatilag, de nem is fogy belőle, hiszen a napelemekből pont annyi áram jön be, nagyjából amennyi az inverternek a saját fogyasztása, hiszen itt a másik oldal pedig ez a ház mutatja a load portot, tehát az inverternek azt a fajta kimenetét, ami csak kifelé tud áramot adni. A grid az egyébként olyan, amin oda-vissza tud áram menni, tehát hogyha a grid portra rá van kötve a hálózat, akkor az inverterbe azon keresztül a hálózatról befelé is tud jönni áram, amit például az akkuk töltésére tud fordítani, és ezen keresztül tud a háznak a hálózata számára áramot adni az inverter. És ez a load port, ez pedig csak arra való, hogyha nem off-grid módon használunk egy ilyen DEA invertert, akkor arra való, hogy áramszünet esetén akkor, amikor a hálózati áram megszűnik, olyankor UPS-ként, tehát szünetmentes áramforrásként ezen a porton keresztül tud áramot kiadni, illetve hogyha off-grid használjuk, tehát alapból nem kötünk rá hálózati áramot, akkor pedig a teljes teljesítményét, tehát akár ez egy 6 kW-os inverter, tehát 6000 wattot ezen a porton keresztül kifelé tud adni, tehát nekünk most ebben az esetben szigetüzemként off-grid használva ez a kimenetünk, és hát ezen most itt mutatja is, hogy 0,0, tehát 50 watt körüli fogyasztást mutat, úgy, hogy most itt a kimenő oldal teljesen le van kapcsolva, tehát ez maga az inverternek a saját fogyasztása, egy ilyen 50-60 watt, amit egyébként óránként elfogyaszt. Hogyha belegondolsz, akkor ez nem olyan nagyon kevés, hiszen ez majdnem 2 kW 24 óra alatt, tehát ha ahhoz viszonyítjuk, hogy nekem 2 aksi van alatta, aminek nettó körülbelül 10 kWh a kapacitása, az azt jelenti, hogy 24 óra alatt 20%-át ennek csak az elfogyasztja, hogy az inverter be van kapcsolva. Hogyha viszont úgy nézzük, hogy valójában ez a 2 kW, ez a jelenleg felszerelt 10 napelemtábla által is, hogyha igazán jól süt a nap, akkor egy fél óra alatt megtermelődik, hogyha a következő másik 10 napelemtáblát is fel fogom szerelni, ami már megvan, csak az állványzat elkészítésére még nem volt időm, az meg egy negyed óra alatt a 20 napelemtábla meg fogja tudni termelni ezt a 2 kW-ot, tehát ha meg így nézzük, akkor valójában nem olyan sok. Az minden esetre biztos, hogy az akkuknak a kapacitását ez szerint érdemes méretezni, hogy ezt is figyelembe kell venni, hogy csak maga az inverter kilowattos nagyságrendben fogyaszt 24 óra alatt, és akkor még semmilyen fogyasztót nem is kapcsoltál rá.
Na de akkor a beállítások, ahogy mondtam, nézzük először a napelem oldalt. Itt látod, tehát érintő képernyő, ide rányomok, és már is belép. Itt egyszerűen mutatja, hogy ugye ez az inverter, ez két stringet tud kezelni, két egymástól független MPPT töltésvezérlő van benne, és az egyik stringen, itt van a PV2-n, jelenleg nincs semmi, ott mutatja is, hogy 0 volt, 0 amper, 0 watt, mert hogy azon nincsenek napelemtáblák, a másik pedig mutatja, hogy 211 volt, 0,4 amper, 99-100 watt a jelenlegi termelése. Hát ahogy mondtam, nagyon csúnya felhős idő van, egyébként már közel 4000 wattos termelés is volt ezen a rendszeren, ezen a 10 napelem táblán, olyankor olyan valamivel 400 volt fölötti feszültséget produkál, az bőven jó, hiszen ez az inverter 500 voltos feszültségig tudja kezelni a napelemekbe jövő áramát, tehát nagyjából ez a 10 napelem panel, ez az, ami így tökéletes az ő számára. És akkor itt van még egy ilyen kis energy fül, ahol pedig napi, havi, éves, meg mindenféle bontásban meg tudjuk nézni, hogy mi az, amit termelt a napelemrendszerünk az elmúlt időben. Aztán nézzük az akkumulátort. Hát ugye itt is mutatja, hogy 47%-os töltöttsége van, 52,63 volt. Jelen pillanatban 0,37 amperrel már tölti is az akukat, 19 watttal. Ugye amikor mínusz előjel van, az azt jelenti, hogy befelé megy az akuba. És mivel ez az akku, ez DEJE gyártmány, így vezetékes kapcsolaton kommunikál az inverterrel, és így mindenféle adatot meg tud vele osztani, meg így tudja az inverter igazából az akuknak a legmegfelelőbb módon tölteni, megmeríteni őket, ezt majd mindjárt nézzük. És akkor, hát ugye off-grid, nem vagyunk a hálózatra csatlakoztatva, ezért itt minden nulla, és a kimenőn pedig mutatja, hogy jelen pillanatban 234 volt, és 50 Hz-es áram az, ami kimegy, és itt azt is megmutatja, hogy eddig összesen mennyi áramfogyasztásunk volt az inverteren keresztül, és akkor ezt is lehet ilyen táblázatosan megtekinteni. Nem is ez a lényeg, jöjjön végre a beállítás. Itt van ez a kis fogaskerék, hogyha ezt benyomod, akkor lehet belépni az inverternek a menüjébe. És akkor nézzük először Battery Settings. Ugye, ahogy mondtam, nekem gyári DEJE akkumulátoraim vannak, a videó leírásában az akuk meg az inverter pontos típusát is meg tudjátok nézni. A lényeg, hogy ilyen esetben, hogyha gyári DEJE akkumulátort használsz a DEJE inverterhez, akkor a lítiumot kell itt bepipálni, ami azt jelenti, hogy az szerint a BMS, az akuknak a BMS-e által a vezetékes kapcsolaton keresztül közvetített adatok alapján fogja az inverter az akuknak a töltését és a merítését vezérelni, mert egyébként itt azt be lehetne állítani, hogy feszültség alapján, töltöttségi százalék alapján menedzselje az akukat, ezeknek akkor lehet értelme, hogyha nem gyári, sőt akár a vezetékes kommunikációra nem képes akukat akarsz hozzá használni, akkor ilyenkor itt meg lehet másképpen adni a töltésnek, meg a merítésnek a korlátait. És itt pedig azt kell megadnunk, hogy összesen mennyi akkumulátorunk van, ugye ez a két aksi, ami nekem van, ez összesen 240 amperóra, és a max charge és max discharge, tehát töltő és merítő áramot is itt kell megadnunk, ezt érdemes általában a teljes a kapacitásnak a felét megadni körülbelül amperban, tehát itt a 240 amperórányi akkuhoz 120 amper töltő és 120 amper merítő áramot állítottam be, aztán a nyíllal tudunk tovább lépni. Itt azt lehetne beállítani, hogy a gen charge és a grid charge, tehát hogy generátorról, rákötött dízelgenerátorról, illetve a hálózati áramról töltse az akukat, és ha igen, akkor milyen paraméterek mellett, mivel ez egy szigetüzemű rendszer, ugye itt nekünk se
generátorunk, se hálózati kapcsolatunk nincs, tehát nem szeretnénk, hogy ezekről a helyekről, amik nincsenek is töltse az akukat, úgyhogy én itt nem állítok át semmit, és nem is pipálom be, hogy ezek aktívak legyenek. És akkor a következő, az pedig az akunak a típusa és tulajdonságai. Ugye korábban már beállítottuk, hogy lítium, és itt a lítium módnál pedig ilyen számokkal lehet kiválasztani azt, hogy milyen protokollon keresztül kommunikáljon az inverter az akukkal. Akkor, hogyha gyári deje akkumulátorokat köt rá az ember, akkor ez a 0-0 jelű protokoll az, amit ki kell választani. Itt meg is jelent, hogy deje. Tehát ő érzékelte, illetve ebből a 0-0-ból tudja, hogy gyári akkumulátora van. Hogyha másmilyen akkumulátort használsz, amit tud vezetékesen kommunikálni az inverterrel, akkor is elképzelhető, hogy ez a 0-0 jó, de lehet, hogy mást kell választani. Ezt az inverter, illetve az akku használati útmutatójából kellhet tudni kitalálni. És akkor itt pedig az akku merítésével kapcsolatos 3 számot lehet beállítani. A legfelső, a shutdown, azt jelenti, hogy a off-grid üzemben, amikor nincs hálózatra kapcsolva a rendszer, akkor mi legyen az az akku töltöttség, amikor kikapcsol az inverter és nem meríti tovább az akut. Nekem ez 20%-ra van beállítva, annál lejjebb nem igazán szerencsés meríteni az akut, mert az már az élettartama szempontjából, ha folyamatosan ennél sokkal jobban lemeríted, folyamatosan nullára meríted, az már nem egészséges az akuknak. A low battery, a szám azt mutatja meg, hogyha hálózatra lenne kapcsolva a rendszer, akkor mennyi akutöltöttségi százaléknál kapcsolja le az akukat és kezdjen el a hálózatról működni, de tulajdonképpen nálunk ez lényegtelen, hiszen nem vagyunk hálózatra kapcsolva. A restart pedig azt jelenti, hogy miután itt a 20%-ig lemerült az akku és lekapcsolta az inverter az akuk további merítését, meddig töltse vissza, és mennyi legyen az a töltöttségi százalék, amikor visszakapcsolja újra az akuknak a merítését, és újra azokból kezdjen áramot adni. Én ezt 70%-ra állítottam. Ja, és természetesen, amikor valamit átállítasz, úgy lehet átállítani, hogy ide rányomsz, akkor itt megjelenik egy kis vonal a kurzor a szám mögött, és akkor itt az up és a down, a fizikai gombokat nyomkodva lehet, látod? Így lehet változtatni a számon, és miután beállítottad a megfelelő értéket, akkor itt a pipával kell ezt elfogadni. Na, ott tartottunk, hogy hát nincs is más beállítási lehetőség az a battery settingsbe, úgyhogy megyünk tovább. A következő a System Work Mode, ahol hát tulajdonképpen az inverternek az alapvető működési paramétereit lehet beállítani. Itt tudod azt is kiválasztani, például, hogyha a hálózatra kötött hibrid módon működik egy rendszer, akkor itt lehet azt kiválasztani például, hogyha a Zero Export to CT-t választott ki, hogy a hálózatra elsődlegesen a hálózat felé adja vissza a felesleges áramot. Ez a CT, ez az inverterhez járó ilyen árammérő lakat, amivel ő képes érzékelni, hogy éppen megye a hálózat felé, visszafelé áram, és ennek megfelelően tudja szabályozni, hogyha ez nincs beállítva, akkor nem küld arra felé, hogyha pedig ez be van pipálva, akkor igen. Mivel én szigetüzembe használom, ezért a grid port nincs is bekötve, ezért én azt szeretném, hogy a load portra küldje az összes áramot, ezért én ebben az esetben a Zero Export to Load kis karikába tettem bele a pöttyöt. Ez azt jelenti, hogy az összes kimenő áramot a load portra fogja adni, és Solar Cell az nincs bepipálva, mert nem szeretnék a hálózatra
úgymond kifelé küldeni, eladni az áramomból. Nem is tudnék, mert nem vagyok rákötve, de nem is szeretném, hogy ez be legyen pipálva. És ennek megfelelően a Max Sell Power se számít, mert hiszen nem akarok kifelé a hálózatra áramot küldeni, meg a Zero Export Power sem számít, mert ez azt jelenti egyébként a hálózatra kapcsolt inverter esetében, hogy mennyi legyen wattban az az áram, amit mindenképpen vesz a hálózatból. Ezzel el lehet kerülni, hogy amikor például egy nagy fogyasztót működtetsz, és azt lekapcsolod, akkor a hirtelen áramingadozás miatt úgymond visszarúgjon, egy kicsit visszaküldjön valamennyi áramot egy pillanatig a hálózatba. Hogyha folyamatosan vesz a hálózatból, akkor ezt el lehet kerülni, és itt be lehet állítani, hogy mennyi legyen az, amit mindig az áramhálózatból vesz, de ez sem számít az én esetemben, hiszen szigetüzemben működik az inverter, és itt a Load First van bepipálva. Ezt azért pipáltam be, mert azt szeretném, hogyha a load portra, tehát az áramkimenetre adna először áramot, amit én el tudok használni, és utána a maradékot fogja az akukba tölteni. Itt egyébként be lehetne azt is állítani, hogy battery first, tehát mindig először az akut töltse, és csak a felesleget adja a load portra, de én azt szeretném, hogy legyen áramom, és a felesleg kerüljön az akuba, szóval load first. No, tehát akkor lépjünk tovább a nyíllal. Ez megint csak a szigetüzem esetében nem számít, mert én mindig azt szeretném, hogy a load kimeneten mindig legyen áramom, de amúgy ezzel be lehetne azt állítani a time of use, hogy a nap mely napszakában hánytól hány óráig meddig merítse csak le az akut, akkor be tudnád azt állítani, hogy mondjuk éjjel nem merítse le, mert majd csak nappal fog tudni visszatöltődni, meg mindegy. Szóval itt be lehetne azt állítani, hogy mikor, hány százalékig merítsed az akut, a következő oldalon pedig be lehetne azt állítani, hogy ez a hét melyik napjaira legyen érvényes, de én ezzel nem foglalkozom. Ahogy látod, itt fönt a time of use nincs bepipálva, mert én azt szeretném, hogy mindig adjon áramot a load portra, egészen addig a beállított 20%-os akutöltöttségig, amit az előbb az akku beállításainál láthattatok. Úgyhogy na, én ezzel nem foglalkozom, és akkor ezáltal beállítottuk elvileg a System Work módokat. Grid Settings, hát ugye itt, hogyha a hálózatra lenne csatlakoztatva az inverter, akkor a hálózati áram különböző paramétereit lehetne beállítani, 50-60 Hz, hány fázis, hogyan vannak a fázisok elosztva, és a többi. Én ezzel megint csak nem foglalkozom, hiszen nem vagyunk rácsatlakozva a hálózatra, úgyhogy innen ki is lépünk. Genport Use, hogyha lenne dízel generátorunk, akkor itt annak a beállításait lehetne megadni, egy csomó mindenféle paramétert be lehet itt is állítani ehhez kapcsolódóan, de most ezzel sem foglalkozunk. Aztán Basic Settings, hát ugye dátum, idő, nyelv, hát ennyi. Advanced Functions, tehát kiterjesztett funkciók. Itt megint egy csomó mindent lehet beállítani, de igazából a legtöbb mindennel nekünk nem kell foglalkoznunk, mert ezek a dolgok gyárilag egyébként jól vannak beállítva. Az, ami fontos, ez a Signal Island mód, ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy ez az inverter úgy működik, hogy abban az esetben, hogyha off-grid van, tehát nincsen hálózati áramra kapcsolva, akkor van benne egy úgynevezett pen relé, ami a nullát és a földelést összekapcsolja. Ez egyébként az összes ilyen földfüggetlen inverter ugyanezt csinálja, az ilyen kisebb autós inverterek is, meg ilyesmi. Ugye ezzel el lehet azt érni, hogy az ő általa kiadott áramnál sokkal kisebb lesz az áramütés veszélye, és ebben az esetben eznek a bepipálásával azt el lehet érni, hogy ezt mindig, minden esetben ilyen módon adja ki ő a kimenő áramát. Ebben az esetben mondjuk az is igaz, hogy elképzelhető, hogy ilyenkor a kimenő AC oldali dobozban érdemes egy olyan nulla és föld szétválasztást csinálni, amilyen
esetenként a házaknak a bejövő kapcsolótábláján is szokott lenni. Ebben most nem szeretnék belemenni, ez egy villanyszerelési kérdés. Aztán, hogyha itt a nyíllal lefelé lépünk, itt is van egy csomó minden beállítás, hogyha ezt az egyfázisú invertert egy háromfázisú rendszerben akarod használni, akkor ez az AB vagy C fázis legyen, hogy ha több egyfázisú inverterrel akarsz előállítani háromfázisú áramot, hárommal ezt meg lehet tenni, akkor ez a mester, vagy tehát a vezérlő, vagy pedig az utána kötött slave inverter legyen, meg még egy csomó mindent be lehet állítani, amiben szintén nem szeretnék belemenni, mert tulajdonképpen semmi szükség rá abban az esetben, hogyha egy ilyen invertert egyfázisú és szigetüzemi módon használ az ember. Úgyhogy na, ezekben nem szeretnék belemenni, pipával elfogadhatjuk, és akkor mi nem volt még? Hát minden volt, device info, itt megmutatja az inverterünk pontos típusát, a verziószámát, és megmutatja, hogy milyen hiba jelenségeket érzékelt a működése során. Úgyhogy, na, tulajdonképpen valójában a beállításunk ennyi. Így egy kicsit bonyolultnak tűnhet a beállítás, de az a helyzet, hogy valójában mindezt szinte semmit nem kellett beállítanom, mert mikor rákötöttem az akukat, és legelőször bekapcsoltam az invertert, akkor ezeknek a beállításoknak a nagy része pontosan ugyanígy volt, mert gyárilag ezek mind be vannak állítva, meg az off-grid esetében is ő már mindent magától megfelelően állított, úgyhogy nagyon kevés dolog volt az, amit az előbb mutatott, viszonylag bonyolultnak tűnő menüben én egy picit finom hangoltam, miután utána néztem a használati útmutatóban. Úgyhogy ilyen szempontból is azt tudom mondani, hogy nekem nagyon tetszik ez az inverter, meg nem csak ilyen szempontból, mert az akuk, meg maga az inverter is, ugye most, mivel minden szerelési munkát én csináltam, ahogy láthattátok is, kívül-belül valamennyire megismertem ezeket a cuccokat, és minden szempontból a kidolgozása, a belső alkatrészeknek a minősége is, az összeszerelése, meg minden teljes mértékben igényes. Egyáltalán semmilyen olyan részletet nem találtam rajta, pedig én azért észre szoktam venni az ilyen kisebb igénytelenségeket, de még csak ilyen sorjásság vagy ilyesmi sincsen benne. Azt szokták rá mondani, hogy hát ezek a dejék olyan ipari kinézetűek, hát nem tudom, nekem kifejezetten tetszik, ahogy kinéz. Ja, meg még azt is írta valaki, hogy hát nem jó ötlet volt ide a Spice-ba elhelyezni, mert majd amikor úgy igazán termel, meg nagyobb fogyasztás lesz rajta, akkor majd egyrészt nagyon nagy hőt fog termelni, másrészt meg az, hogy itt a lakótér közelébe van, az majd kellemetlen lesz, mert hogy hangos. Hát igazság szerint már többször volt olyan az elmúlt napokban, hogy 4000 watt körül termeltek a napelemek, meg többször volt olyan is, hogy kipróbáljuk a kimenetet is, hogy ment a villanytűzhely, sütöttem például a kenyeret, akkor is azért ilyen 3-4 wattos fogyasztások is voltak már a 6 kW-os inverteren. Nyilván ez nem a csúcs terhelése, de azért már voltak rajta értelmezhető, bejövő, meg kimenő teljesítmények is, és az igaz, hogy olyankor azért érezhetően melegszik, de egyáltalán nem vészes, nem volt forró a hátulja. És én úgy tudom a leírás alapján, hogy van ventilátoros hűtése is, de ez még egyszer sem indult be, tehát valójában nem tudok arra vonatkozóan nyilatkozni, hogy milyen hangos, mert még eddig egyszer se kapcsolt be a ventilátor. Majd nyilván meg fogom nektek mutatni, hogyha ez előfordul. Úgyhogy eddig én azt mondom, hogy se nagyon meleg nem volt, se hangos, meg egyáltalán nem volt, mert igazság szerint teljesen némán teszi a dolgát. Ebbe a mai videóban ennyi fért.
Hát ennek a sorozatnak azzal együtt, hogy ez már a 8. része, már most látom, hogy lesz még legalább 3-4, mert egyrészt csinálok részben a kerítésből egy állványzatot a második 10 napelem táblának, akarok majd csinálni egy olyan videót is, ahol ugye az egész rendszer működéséről elmondom a tapasztalataimat, miután majd már használtuk legalább néhány hetet, és mindenféle szituáció előfordult. Akarok egy olyan videót készíteni, amiben el fogom mondani a teljes bekerülési költséget, meg a szerintem várható megtérülési időt, meg hogy miért nem csak és kizárólag az anyagi oldalát érdemes nézni ennek az egésznek. Meg persze majd néhány év múlva a hosszú távú tapasztalatokról is akarok videót készíteni, meg ahogy már korábban másik videóban mondtam, ennek kapcsán, hogy már itt van a kész rendszer, egyrészt lesznek más márkájú ilyen napelemes rendszerhez alkalmas akuknak bemutató videói, van nálam a Litime-tól egy nagy ilyen rekméretű 100 amperórás akku, meg van a Wattcycle-től 2 darab 24 voltos ilyen nagyméretű akku, amiket meg majd összekötve szintén rá lehet tenni ugye erre a 48 voltos rendszerre. Ezeket is meg fogom mutatni. Elvileg az iGreen-től egy saját márkás inverter is jön majd, amit szintén ki lehet próbálni ebbe a rendszerbe, szóval jönnek még úgymond ilyen kiegészítő videók is a napelemes rendszer témához. Úgyhogy ha még nem vagy feliratkozva, és ez a téma érdekel, akkor most itt az idő. Kérek egy lájkot a videó alatt, hogyha ez a rész is tetszett, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!